Mutassunk be mi is egyet a nézőknek. Gábor, hú, de csávós voltál! Vegyed meg a kazettámat, hadd építsek még egy házat és egy súlyra! Jó, az iránytermés. Túl jó. A dinnyetermelők pedig belefulladnak a sok dinnyébe. Ahogy egy régi barátom mondaná, ketyeg a dinnye bomba, tisztelt hölgyeim és uraim! Milyen a máj funkción? A ködű rosszabb. Te meg süket vagy. Havas reggel vélesett pisét szerelme. Vesekő. Tudod, mit ittam ma? Forrásvizet és rózsaszínot ettem hozzá. Te mit ittál? Jó estét kívánok! Bag Iván vagyok, ma esti műsorvezetőtársam Terry Black! Parancsolj, Terry, érezd magadat otthon nálunk, hogy érzed magad? Hát Isten, ilyen szőke pintyőkém, igazat mondasz úgy, ahogy van. Kérem szépen, Terry Black vagyok, az vagyok. Na és akkor mi van? Attól még miért kell így nézni az emberre, illetve az asszonyra, vagy kire? Terry, nem akartunk megbántani egyáltalán. Hát kérem szépen, engem ez a dolog innentől nem érdekel, úgy is kell, szeretni kell, engem nagyon helyes, rendben vagyunk. Azt szerettem volna mindig megkérdezni tőled, hogy ha jól tudom, a Terry Black az neked művész neved, ugye? Hát művész nevem, de hát kérem szépen Terry Black, és hát nem csak a művész nevem, mert nincs csak. Azt akarod, hogy vérig sértődjek, mert meg lesz apám. Szóval jó úton jársz, meg lesz. Nem, egyáltalán. De ha most a nevedet nézzük, Terry Black, akkor téged eredetileg Fekete Teréznek hívtak? Kérem szépen, ha itt viccre van véve ez az egész dolog, és az én identitásom, Nincs. kérem szépen, akkor azonnal felveszem a gázsit, és most azonnal távozom innen. Nem kicsikém, nem Fekete Teréznek hívnak, hanem Izének. Hogy hívnak? Hát tudtam. Valamikor itt volt most a nyelvem hegyén. De mi? Nézd csak meg, nincs már ott? Nincs. Persze, hát akkor hagyjuk az egészet. Nem mindegy, kinek mi az eredeti neve, már ne haragudj. Hát ha most azt mondom, mindegy? Béla vagyok, vagy Sanyi, attól nyugodtabb lennél, én biztosan. Szóval menjünk tovább, hol vagyunk már az én eredeti nevemtől? Nincs ebben a stúdióban egy air condition? Miért téged zavar a meleg? Engem? Te idefél, tudod, hogy én hány meleg védelmében léptem már föl? Ne haragudj. Hát olyan jópofa vagyok, hogy néha magam is megbánom. Terry, nem szeretném, hogy ezzel vicceljünk, mert már az Irigy Hónai Mirigy is megütötte a bokáját. Egy hasonló témában tett poénnal. Miről beszélsz te itt? Mi? Hogy miről beszélek? Hát mit tudom én, hogy valakinek a hónaljában van a bokája, ne haragudj. Bár lehet, hogy érdemes lenne egyszer kipróbálni. Jó, akkor beszéljünk a szexről. Terry, hogy néz az ki, hogy két férfi beszél a szexről? Hát milyen két férfi? Hát már ne haragudj, hát hogy hol van itt két férfi? Hát ha mindkettőnket összeszámolom, akkor is csak maximum másfél jön ki. Jó, azért mondtam, bocsáss meg, azt hallottam, hogy meg fogsz nősülni. Az rendben, csak honnan veted ez a két férfi? De mert most fogsz megnősülni, ezt olvastam az újságban. Igen, volt egy ilyen próbálkozásom is, igen. És azt is hallottam, hogy egy nő a jövendőbelid. Hogyne? Hát legalábbis ő azt mondta, olyan zavaros manapság, én annak a híve vagyok, hogy ne konkretizáljunk semmit, jelmondatom, ahogy esik, úgy pukkan. Talán inkább...
Talán inkább puffan, Terry. Puffan. Vagy punnyog. Te nem tudod, hogy öntörvényűnek kell lenni, szertelennek és deviánsnak. Ma ez megy a tévében, ami más, az unalmas. De hogy más? Hogy más? Mismás, hát mismás. Szóval olyan ingyom, bingyomos, vagy puci-mucis. Esetleg rettye-rutyás, himi-humi, sanna-mannás. Úristen. Hát azért ennél érthetőbben nem tudom a szádba rágni a belevalót, és kótyon fitty. Nem tudom, Terry, szerintem a televízió az egy tényfeltáró műfaj, és a legfontosabb feladata a valóságról való híradás. Valóság, hát csacska-bacska apám, hát hozz ide nekem egy valóságot, ami az én valóságomhoz hasonlít, vagy közel áll, és úgy lekoccantalak, hogy arról koldulsz. Na jó, Terry, mutatok neked valamit. Tessék! Jó reggelt, most már senki se keljen ki az ágyból. Jaj, Gábor, végre egy színbe vagyunk. Jó reggelt, hát egy színbe lehet, de egy szinten soha. Olyan jó idő van. Vendégünk valami az izéből. Szia, köszöntelek. Mi a francnak jöttél ma ide? Hívott a gyártás. Csak úgy lazán felkapta a telcsit, aztán dur bele. Az milyen havaj lehetett, Gábor? És akkor most maradsz, vagy most már elmész? Egy új darabra készülök. Csak készülj nyugodtan, az tök jó. Holnap lesz a bemutatója. Mutassunk be mi is egyet a nézőknek. Gábor, hú, de csávós voltál. Lír király lesz. Az király, tök már, hogy egy ilyen tuti buli van majd, és gondolom lesz nők és pia, meg minden. Ez egy színházi előadás. Az király, én is voltam egyszer színházban, az az igazi beach feeling. Tök jó vagy, ugorj a vízbe. De hiszen már ősz van. Itt van az ősz, itt van újra, ahogy Gangsta Zoli mondaná. Nekem meg a feelingem, a gumikacsám megvan még. Íme a gumikacsa a nyeremény, és tök ősz van már, kezdődik a suli, de szemetek, nem igaz. És igazából vendégünk egy tanár, akit szoktatok utálni, és telefonon elküldhetitek őt a jó francba, meg egyéb helyekre. Jó napot! Minek tanít, amikor mindenki utál bejárni a hülye iskolába? Én kérem, matematika és fizika szakos tanár vagyok. Hát ezt nálunk a lazacban 4-től 10 évig terjedő börtönnel szokták sújtani. Mit érzel, amikor utálnak? Én kérem, gimnáziumban tanítok immáron 25 éve. Akkor éppen ideje, hogy ne szanyolzz a célcsoportunkat, csak elvonod őket a képernyő elől. Nagyon helyes, ha nem néznek annyit televíziót. Na húzzál el innen! Már is itt a következő vendégünk, Norbi. Új kazettát jelent meg a napokban. Mi a kazetta címe? Izom. Igen, csak ennyi, hogy izom. Valami erőset és ütőset akartam, és hát ugye az izom erős is, ütős is. És tömör. Nézd, mivel erősebb és ütősebb is vagy nálam, ezért én inkább nem gúnyolódnék, inkább megkérdezem, hogy mi látható a kazin. A kazettán a zsiobik látható, amit kifejezetten háziasszonyoknak fejlesztettem ki. Akkor következzen ebből egy bemutató. Jaj, én már olyan kíváncsi vagyok. A zsiobik lényege, hogy nem kell drága kondicionálógépekre és steppadokra költeni, hiszen csak egyetlen egy dologra van szükség, ami pedig minden háztartásban megtalálható, az pedig a zsír. Kérem szépen a zsírt, kezdjük el! Hozzák vagytok, lányok! És a zsírt eltapossuk, és 1, 2, és fönn, kicsit csúszik, 1, 2, megy a vádli vándorútra, feszül a comb és úgy a bokra, és 1, 2, 3,
négyet, szakítsuk le, mostra a lépet is, 1, 2, és újra is 1, vegyed meg a kazettámat, hadd építsek még egy házat is, 1, és újra, és fönn, vigyázz, és 1, fönn, és 1, és 1, nem baj, ne foglalkozzatok vele, és csináljátok fönn! Köszöntöm itt a Lazacban Magyarország új első számú fiú csapatát, a Salvador Dali Branchet. Sziasztok! Mi is köszöntünk titeket, Bécs! Így van. Ti nemrég alakultatok, mikor is? Mikor is? Tegnap délután 2-kor, gondolnál? Hú, azt nem tudtam, hogy ennyire nemrég. Hogyan jött létre a zenekar? A banda azokból alakult, akiket Kossuth kigolyózott az első körben a Picasso Branch válogatásakor. Akkor végül is ti vagytok a selej, ha szabad ezt mondani. Nem lehet, nem mondjál ilyet, ugye, ne. A Kozsó az első körben azokat nyomta ki, akik tudtak énekelni, második körben azok mentek, értenek a zenéhez. Vágod? Tehát azért ne beszéljünk már selejtről. Értem. Na és amúgy? Amúgy megvan minden közt, minden melózunk. Nyomjuk, nem? Hát persze. Szerintem. Új dalok esetleg, meg minden. Persze azért azt hozzá kell tennem, hogy annak ellenére, hogy délután 2-kor alakultatok, délután 3-ra már ki is adtátok az első lemezeteket. Így van, és 3:15-kor dupla platina lett. Köszönjük nektek! Köszönjük, Bécs! Gratulálunk, most mire készültök? Hát most készülünk egy új dalra, illetve a régi dalunknak a új mega mixesítése, ugye érted? Tehát ilyen szuper mega rádió mix, és ezt a régi számot újasítottuk. Újasítottátok? Igen, újasítottuk, hogy előtte régi volt, most új, de most megint új. Hát jó, de miről szól a szám? Nem szól szám, nem fáj fejem, érted? Ugye szoktuk mondani a stúdióban. Ez a szám egy melbevágó kérdéssel foglalkozik. Mivel pontosan és hogy született a dal? A váját úgy született, hogy álltunk Amerikába, mint egy ország, innen nem közel, mert hát nincs közel. És akkor az volt, hogy ott elmentünk, és akkor ott van egy szilikonvölgy, van ilyen, ugye? Rendben volt. És akkor, hát ott nagyon sok tudósnak van mű mellett. Érted? Tehát műbalhé van. És ott eszünkbe jutott, hogy hát írjunk egy dalt a békéről és a szeretetről. Tök jó. Tehát a dal a békéről és a szeretetről szól. Nem, csak úgy elhatároztuk, hogy erről írunk, meg minden. Aztán végülis valahogy mégis a mellekről kezdtünk ki. A mellekről volt, és arról kezdtünk És ki. ezt nem is nagyon bánjuk, mert a mell és a béke az nagyon fontos dolog, mert hogyha nincs béke, akkor az nagyon melbevágó. Ennyi fért a mai adásunkba. Ezt a slágergyanús dalt most nem hallgatjuk meg. Ennyi volt a Lazac, ma reggel búcsúzik innen a Beachről. Holnap újra itt leszünk, önök pedig. Kicsit keljenek később. Tudod, Teri, ez egy olyan műsor, ahová a nézők bátran beküldhetik az SMS-üket, a véleményüket. Jól van, drágám, de akkor lássuk, de tessék vigyázz, mert én mondtam, sértődékeny vagyok. Hát reméljük, hogy le fogsz higgadni. Ezt a tisztelt szerkesztőknek mondtam, vágjátok ki, édesem, ha nem kell. Na. Ja, ez élő adás, gyere. Ja, akkor mindegy, akkor le van. Szóval kész. Terry, olvassuk Na az nézzük akkor, SMS-eket. kérem szépen. Azt mondja, hogy tiltakozunk az arcotok ellen, Magyar Monoszkóp Társaság. Tehát a te arcod ellen. Pillanat, Ja. Feleségem Itza addig nézte a műsort, amíg át nem változott bagoljá. Mit csináljak vele, hogy ne huhogjon? Józsi Debrecenből. Terri, a pénzed, amit kölcsönadtál, nem tudom visszaadni, de ha akarod, leülhetjük együtt, Cini. Kérem szépen, azt mondja a következő. Mindenki menjen a pecsába, a programigazgatóság. Utyulka, putyulka, csibemókus, álomszuzék, sziszike, csillagbogár, nyuszi pusszi. Hozom a finom papikát. Mit csinálsz, Terry?
Fölébreztem a nézőkkel, Danikámat is így szoktam magamhoz édesgetni reggel, amikor tovább akar aludni. Nézőcske, megy a műsor egyébként, csak szólok, bocs. Apropó, hol van most a Danika? Kérem szépen, odahaza vigyázz rá, egy gyámügyi előadó. De elő van neki írva, hogy rá vigyázzon. Hát a francokkal, csak minden nap kijön hozzám valaki a gyámhatóságtól cicizni a papírokkal, mert miért ne ciciznének, mire mondtam magamnak, a franc fog babysittert fogadni Danika mellé, amikor mindig ott van egy gyámügyés. Hát legyen már valami hasznom is az zaklatásból. Most aki épp kijön a gyivitől, amíg nekem dolgom van, vigyázz a kölökre. Úgyhogy volt egy szociális gondozónő, azt rávettem még a szoptatásra is. Feri. De nem fogják itt tőled elvinni a Danikát? Tőlem a Danikát? Szóval meg vagy te hülyülve, ne haragudj. Hát mint mézes kalácson a huszár bajsza. Hát az én Danikámat nem merik elvenni tőlem, mert akkor olyan, de olyan botrányt csinálok a parlamentben, jó, hogy arra föl visszasírják mindannyian, meg a Tordján Józsefet is. Erre megesküszöm. Én megteszem, és ezt tudják. Szóval ne félj, tartanak ezek tőlem, mint kismocsok a férfiaktól. Feri, de tudtommal Danika igazi anyukája igényt tart a gyerekre a mai napig. Kicsoda? Az igazi anyukája. Kicsoda az az alsónadrág cibálom elszörbeli hegőn ember? Hát merjen csak egy lépés is tenni a Danikáért, olyan muri lesz itt árva fronton, hogy olyat még nem láttak a Lelencházak vezetői. Engem nem olyan vaskarikából faragtak, apukám. Ha kell, elmegyek az Orbán Viktorig. Jó, de hát már nem ő a miniszterelnök, a Megyesi Péter a miniszterelnök. Ja, hát én ezt tudtam, csak elfelejtettem. Hát most őszintén, szóval azért szerinted érek is én arra rá figyelni, hogy éppen ki a miniszterelnök, hogy egyszerre kell anyja helyett apja helyett anyja legyek a gyereknek. Jó napot, szomszéd! Hadd adjam át ezt a kosarat. Ezek a diók az ön fájáról hullottak az én kertembe. Hogyha oda hullott, akkor fogyassza egészséggel. Nem úgy van az, barátom, nem úgy van az. Ez a 209 szem dió, a maga fájának a termése. 209? Pont 209? Annyi az, barátom. Dió és 209. Nem akarja újra számolni? Nézd, én a számok embere vagyok, de nem fogadhatom el, mert ezek a diók az ön fájának a termései, még hogyha telekhatáron túli termés is. Talán igaza van, kedves barátom, egy tőről fakadó gyümölcsök ezek. Legalább délután felavatom a diótörőmet. Én is felavatom. Ez még mindig a legjobb hely a városban. Grazie. Édesapa megtanította, hogy a jó üzlethez nem elég a finom ételek és a tiszta ábrosz, hanem ahogy ő mondogatni szokta. Ér az árak végére még 2 nullát, és fegyverez fel a pincérek. Capisci? Tényleg, ti fizettetek már? Zsel, gyere ide! Hazánk európai integrációja bizony erősen megterheli majd államháztartásunkat. Ezért idén adója 1%-át megtarthatja. Kérem szépen, némi kötelező, de csak átmeneti szünet, és utána folytatjuk, addig Marotvik és a Nova Kultúr zenekar.
Pista, te cukros vagy. Hol? Milyen a máj funkciód? A kedő lassabb. Te egy süket vagy. Agad. A telnyed. Belenézett a lelkembe. És akkor belenézett, és azt mondta, hogy platina lemez képében fogok újjászületni. Hogyha Anetkával együtt kilőnének az űrbe, elmennél. Meghagyom Anetkát a világűrnek, meg a felfedezéseknek. Úgy csillogsz, úgy ragyogsz, ahogy egy gyönyörű csillag az égen tündök, és lelkem égköveit elhozhatom neked, és szeretlek téged, hiszen nagyon szeretetre méltó vagy. És ti is azok vagytok, kérnék én nagyon nagy tapsot Kozsó bácsinak. Welcome back, szevasztok, how do you do? Újra itt vagyunk, of course. Ismersz nyelveket? De milyeneket, édesapám? Hát tudnék mesélni. Először is Németországban dolgoztam, mint bártündér. Azt az országot előről, hátulról ismerem. Te jó ég. Sokat voltam Párizsban, tehát franciában is erős vagyok, és másfelé Leningrádban, pontosabban ma már Péterkeváron, ahol megtanultam kicsit oroszul is. Csak annyira, hogy a kikötőben megértessem magam a matrózokkal. De gondolom legszívesebben itthon élsz, igaz? Hát világos, hát mindenhol máshol békén hagytak, itthon naponta jönnek nekem a sajtóban, a hivatalokban, én pedig nem szeretem, ha nem foglalkoznak velem. Tudod, mi szeretnék egyszer lenni? Na micsoda? Van egy jó kis koalíciós válság, csak most képzeld el, vagy egy kormány elleni bizalmatlansági indítvány. Szerintem alkalmas vagyok mind a kettőre. Elnézést, szomszéd, ha meg nem sértem, megtudhatom, hogy miért teszik dinnyét? Mert szeretem. Jó az idei termés. Túl jó. A dinnyetermelők pedig belefulladnak a sok dinnyébe. Ahogy egy régi barátom mondaná, ketyeg a dinnye bomba, tisztelt hölgyeim és uraim. Bizony, egyszerre éred be a termés. Azt tudta, hogy a paraszt kevesebbet kap a termésért, mint amennyibe került neki? Jaj, barátom, hát elvette a kedvemet a dinnyelvéstől. Szereti a sajtot, szomszéd? Úgy nasolás szinten. Ahogy egy régi barátom mondaná, ketyeg a sajtbomba. A tejtermelés katasztrofális bajba van. Maga ezt nem tudta? Akkor sajtot se ehetek? Hát ez lelkiismereti kérdés, ahogy gondolja. Maga sajtozik, a termelő pedig kijönti a tejet a csatornába. Jó, akkor eszem egy pirítós. Azt tudta, hogy az idei asztálykalászosokat sújtotta a legjobban? Akkor igyak vizet? Vizet? Amikor lassan ott tartunk, hogy át lehet sétálni a Balatonon? Vizet? Amikor a folyóink patakokká sugorodnak? Akkor dögöljek éhen? Látja, szomszéd, tud maga konstruktív is lenni. Ezek után most Szőke kisherceg vagy aki vagy, hát nem tudom, szelidített itt már fél órája. Rókámat, vald meg nekem, hogy jutottatok a gondolatra? Terry, nálunk gondolatról szó sem lehet, ez televízió. Jó, akkor arra válaszolj, te kis törékeny férfi imitátor. Miért pont engem hívtatok ide? Na hát ez jó kérdés. Ki vagyunk hegyezve az érdekes emberekre. Nem úgy értem, hanem hogy akire a néző is kíváncsi. Igen, hát ez az én szerencsém, hogy még vannak, akik becsülik és tisztelik, értékelik, hogy egy olyan előadóművész, mint én, a két tenyerén hordozza az értékeket. Terry, sok helyre jársz föllépni? Az ország leghátsó zugában is voltam már, és azt tapasztalom, hogy az egyszerű emberek sokkal toleránsabbak, mint a gyámügy. Mi volt az elmúlt időben, ami nagyon rosszul esett neked? Hát kérlek szépen, a legutolsó az, hogy egy rapper fiú összetévesztett a Gangsta Zolival. Ez most komoly? Az, ha lehet ezt mondani.
Az nagyon fájt nekem, még sírtam is. De nem is hasonlítasz a Gangsta Zolira. Hát az életben nem volt bennem semmi a Gangsta Zoliból, nem értettem, mi történt aznap velem. Hiú ember vagy? Fontos neked a külső? Mert most rímesen nézek. Igen, nagyon szép ruháim vannak, indultam is egyszer egy internetes szépségversenyen, ahol 202. lettem. Az jó eredmény szerinted? Hát viccelsz? Hát jó, hogy amikor a Jáksójóval utánam végzett, hát nem haragudj. Meghoztam a gyógyszereket. Imre bácsi! Jó van. Nem eldobni, lenyelni. Jancsi bácsi? Milyen volt a széklete? Kicsit, mint a híg lett volna. Jó, este hozok széntablettát. Jucika, itt a gyógyteája. Jaj, ezt nem kívánom. Tessék szépen meginni. Vagy adjak inkább szurit? Jaj, azt ne. Lacika, látom megint szerelmes. Ebbe a kis tégelybe kérek reggel székletmintát. És tessék átolvasni a híreket. Majd elolvasom reggel. Lacika, csütörtök van, tessék szépen felkészülni. Ma nem szerda van? Maga hülyébb, mint fiatal korában. Na, tanár úr, nem szabad ilyen csúnyán beszélni. Maga is volt szerelmes. Én ma is szerelmes vagyok, de nem hülye. Kibe szerelmes, Havas bácsi, kibe? Saját magamba. Minket beszél, tanár úr. Verebes bácsi, ébresztő. Mi a fasz van? Fel kell kelni, nem sokára felvétel. Szarok rá. Verebes bácsi, tessék felkelni. Kell a fasz. Tessék szépen felébredni, nem sokára felvétel. 1-2, gyerünk! Teddy bácsi, ébresztő. Főcím! Jó estét kívánok! Ez a heti hetes 11.487. adása. Nagyon sok levelet kaptunk ezen a héten is. Varga Ilonka pekingi nézőnk szerint megkopott Bajor Imre humora. Anyád! A te YouTube. Az, hogy megöregedtél. Anyád! A te anyádat. Budi Elemér trianoni nézőnk azt írja, hogy Teddy bácsi politikailag egyoldalú, és le kéne már cserélni. Nem szeretem a szó vicceket, de most egyet elmondok. A hurka akkor hájas, ha májas. Mit mond? Nem fontos. A te anyádat. A mai műsor vendégei: Imre bácsi, János bácsi, Jutti mama, Verebes apó, Havas bácsi és Teddy bácsi. Na, csapjunk a lovak közé. Milyen lovak közé? Ne izgass fel magad, Teddy. Ezt csak úgy szokták mondani. Mit szoktak mondani? Hogy csapjunk a lovak közé. Anyád. A te anyádat. Rogán Antal nyerte a Kádár János emlékversenyt a 70 éven felüli politikusok mezőnyében. A kis Rogán, ahogy a barátai becézik, az aranyérem átvétele után sajtótájékoztatón emlékezett meg a 40 évvel ezelőtti broker botrányról. Nem lehet, hogy csontítkulás ötben. Nem az a Teddynek van. Havasnak meg magas a cukra. A Verebesnek magasabb. Pista, te cukros vagy? Hol? Milyen a májfunkciód? A Teddy rosszabb. Te meg süket vagy. Anyád. A te anyád. Havas reggel véresed pisét szerelme. Vesető. Jó, majd nem szeretitek a szó vicceket, de ez ide vág, figyeltek. Az vese ám az első követ. Milyen követ? Nem, mindegy. Anyád. A te anyád. Annetka elhatározta, hogy 60. születésnapját a világűrben ünnepli. Ha a terve sikerül, ő lesz a 100. magyar nő a kozmoszban. Imre, megmérnéd a vérnyomásomat. Mimi már szervezi a 100 fői találkozót. A jövő héten már kapható az új könyvem a pedofil tanárokról. Ne, tényleg nem beszél, az önéletrajz. Hülye vagy. A te anyád. Kicsit magas, Janika, de nem vészes. Csodálkozol. Mint csodálkozik? Anyádon.
Mindent csináljál, beszes. A Mimi jó más. Ki az a Mimi? Hát a farkasházi felesége. Nem is tudtam, hogy a Teddy nős. Jaj, Pista, csináltatnod kéne egy CT-t. Mit kell csináltatnom? Egy CT-t látom. Lődöttem a kacsa is. Holnap megyek EKG-ra. Nekem 8-ra a fizikoterápián kell lennem. Én 7-kor megyek vérvételre. Be vagyok szarva a holnapi gerincfestéstől. Az is valami, nekem érfestésem lesz. Szifjavik polgármama futó F8-at lépett, és ezzel megnyerte az ökumenikus saktolnál. Sok a vörös vértestem, ájulok tőle. Szomjas vagyok, hát gyerekek, nincs itt egy pohár víz. A bőröd nem vízket. Csípapisilés. Tudom, az édanyámat. Köszönjük figyelmüket, egy-két múlva jelentkezünk újra innen a Vér András klubból. Viszontlátásra! Jó estét! Itt a Sztárok, de minek Bulvár magazin. Jóból is megárt a sok. Jól esik, ha az ember dicsérik, persze van, aki ebből rekordot szeretne dönteni. Lakatté Károly vendége, Gergényi Péter, Budapest rendőrfőkapitánya. Hölgyeim és uraim, vendégem Gergényi Péter, Budapest rendőrfőkapitánya. Az a Gergényi Péter, kedves nézőink, aki gyors, mint Jackie Chan, formányos, mint Columbo, bátor, mint Tarzan, szép, mint Erika C. Egy ember, aki miatt zokog egy egész megye, mert fájó szívvel vár, de Gergényi Péter otthagyta Bács Kiskun, hiszen, ahogy Kossuth Lajos szokta üzenni, elfogyott a regimentje. Ez esetben azonban nem erről volt szó. A hazának, Budapestnek volt szükség egy olyan bátor, és már-már hősies, ha nem hősies, ugye nem túlzás azt mondani, hogy hősies férfiúra, aki Kossuth, Széchenyi és a Deák nyomdokain járva vetekszik a Terminátorral, ha nem ő maga Rambo, de legalábbis Bruce Lee. Gergényi Péter dicsérete nem sokára folytatódik, most pedig sztárpletykák röviden. Ismét kitüntették Balázs Pali díjas dalnokunkat, Balázs Palit. A megasztárnak nem mondható énekes ezúttal Bűngyürke díjban részesült. Ezt az elismerést dús, dajerolt hajú huncut művészek érdemlik ki. Korábban Soltész Rezső kapta meg ezt a kitüntetést, de olyan hangosan szólt az ének, hogy elvették tőle. Elsírta magát a TNT együttes. A robbanó hangulatú koncert olyan romantikusra sikerült, hogy a zenekarnak félbe kellett szakítani a műsort. A TNT-vel együtt sírt Zámbó Árpi, az elölfonott hajú csupaszív megaproducer Kozsó, valamint egy kicsi gesztenye. Bajor Imre ma nem ivott alkoholt. Az orvosok egyelőre nem nyilatkoznak. Havas Henrik új könyvet ír. Az új könyvnek egyelőre se címe, se tartalma nincs. Havas úr, miről szól a könyv? Nem tudom. Egyébként abban se vagyok biztos, hogy könyv. Az is lehet, hogy CD. Mégis mit tudna mondani róla? Tulajdonképpen a könyv összeszereplője én vagyok, kivéve Elvírát, a takarítónőt, de az is én vagyok. Tehát akkor mégis könyv. Igen, de énekelek is rajta. Ha jól tudom, ön interjúkat készített saját magával. Igen, és képzelj, hogy milyen nehezen vállaltam el ezeket az interjúkat. Mégis elvállalta. Igen, de csak azért, mert olyan kitűnő riporter kért föl rá, mint a Havas Henrik. Most érkezett az új hír, Havas Henrik ismét kiadott egy új könyvet. Lakatté Károly nemrég himnuszt énekelt Gergényi Péter tiszteletére. A főkapitány bedugaszolta a fülét, így csak enyhe halláskárosodást szenvedett, de vajon hogy folytatódik a dicséret? Vajon miben más Gergényi Péter? Talán abban, hogy ő a legjobb? Vagy abban, hogy ő mindannyiunk? Talán nem túlzás, védőszentje? De azt hiszem nem túlzás, hiszen mindezt érezzük. Gondolom érzi, hogy mi érezzük, kapitány úr. Ő a Gergényi. Ön már nem csupán rendőrkapitány, hanem sztár, mi több első az elsők között, hanem az első. A Gergényi. Vagy ne vegye tolakodásnak, a Péter. A mi Péterünk. Egy közös Péter. Mert Péter sok van, de a Péter csak egy. Filmet forgat Koltai Gábor Át a Vereckén címmel.
A film költsége több 100 millió forint. A költségeket növelte, hogy ki kellett szélesíteni a Vereckei hágót, a film stábja ugyanis nem fért át rajta. A film főszerepét a legjobban foglalkoztatott magyar művész Franco Nero alakította volna, de Eperjes Károly jelet kapott. Mi volt az első benyomásod, amikor olvastad a forgatókönyvet? Nem olvastam. Jött egy jel valahonnan, ami azt mondta, ezt el kell játszanod. Akkor csak elolvastad. Nem fogod elhinni. Nem olvastam, és pontosan tudtam, hogy mit kell mondanom. Jött egy jel. Honnan? A sugógépről. Te játszod Álmost, Elődöt, Ondot, Gondot, Tast, Hubát és Töhötömöt is. Hogy készültél ezekre a szerepekre? Azt mondtam, nem. Miért vállaltad mégis el? Jött egy jel, ami azt sukta. Szamóca, ezt el kell játszanom. Honnan? A gyártásvezetőtől, aki duplájára emelte a gázsimat. Most pedig lássuk, elolvadt már Gergényi Péter. Én nem is tudok mit mondani. Ön a kapitányok kapitánya. Ki hitte volna, hogy a magyar történelem dérzivataros századaiban egyszerre csak üstökösként felragyog ön, mint egykor János Cornelius, vagy Egerszegi Krisztina, vagy Pap Laci, aki a nevét Kokóra fiatalította, vagy itt van mindjárt ez a Benedek Tibike, a Micu fia, a vizek labdájának zsonglőre. Hogy Kásás Tamásról ne is beszéljek, meg a Kovács Ágiról. Egyszerűen tönkre megyek ennyi nagy ember láttán. Hogy bírjam én el ezt a nagy terhet? Szőke Albert, Varga Rákosi Fenyvesi, mert ilyen legendás csatásoda volt a Fradinak egykoron. Szóval nem bírom tovább. Úgy látom, Lakatté Károly kissé elvetette a súlykot. Minden esetre van egy jó végszava. Végszó. Olvassunk egy kis SMS-t, jó tervi? Hát, ha más nincs, akkor olvassunk, kérem szépen. SMS-ek azt úgy utálom, mint a Gálvölgyi benneteket. Kérem szépen. Már felnőtt gyerekeink vannak, egy csomó játék fölöslegessé vált, a Danikának küldenénk gördeszkát, ugrókötelet, matchboxot és kinevet a végén, csak küld el a címed, Soros Alapítvány. Aranyosak, jelentkezzen. Azt mondja, kérem szépen, a Betty a csúnya lány folytatása tényleg a Batman a csúnya srác lesz, Béla? Ki tudja, édesappa. Itt van egy másik, Iván, Juci vagyok a Matrix utcából, gyere vissza, már nem fogok elhajolni a golyóid elől. Na most aztán hogy döntesz, kisapám, mert engem is érdekelne a dolog. Kérem szépen, nézem a műsort és nagyon tetszik, Uhrin Benedek popstar. Köszönjük szépen. Ilyen jót még nem láttam, Balázs Pali. Még sok ilyen vidámságot, Ihos Józsi. Dögöljetek meg, Usztics Mátyás. Hát mit akarsz, jön itt az elismerés Dögivel, édesappa. Szívem minden szeretet a tiétek, Kozsó, meg fogjuk beszélni. Kozsó, a magyar tánczene fenoménje, az ország első számú szamurája, valóságos nemzeti tincs, a béke földi nagykövete, a szeretet szószólója. És a gyantázott melkas honi profétája. Egy szóval Kozsó, neve mára már legenda, sőt áruvédjegy, mint akármelyik mosóporé. Titok, hátán, rejtélyre rejtély. Sőt, még amögött is egy újabb rejtély. Honnan jött? Hová tart? Riportunkban ezekre a kérdésekre kerestük a választ. Nagyon csendes kisfiú volt, igen. Sokat énekelt. De azt is csendesen. Emlékszem, amikor énekelni támad kedve, akkor felénekeltette a számot a mi kis Janikánkkal. Aztán lejátszotta a számot a magnón, és neki már csak rá kellett tátognia. Igen, emlékszem, amikor meggyógyított egy törött szárnyú galambot, igen. Erre én is emlékszem, már akkor is olyan jó, áldott, kedves gyerek volt. Igen. Mikor epiláltatsz? Emlékszem, Kozsóval akkor találkoztam, amikor nála voltam válogatáson. Igaz, hogy nem kerültem be akkor a csapatba, de ma is jól emlékszem azokra a jó lelkű kedves szavakra, amiket akkor mondott nekem. Figyelj, barátom, nem kerültél be a csapatba, húzzál innen jó messzire. Ja, és emlékszem, egyszer láttam, hogy meggyógyított egy törött lábú kiskutyát. Még fiatalabb fiatal lány voltam, amikor egy koncert után sikerült megérintenem, és akkor belenézett a lelkembe. És akkor belenézett, és azt mondta, hogy
platina lemez képében fogok újjászületni. Én olyan boldog vagyok. És egyszer mesélt arról is, hogy meggyógyított egy törött százlábút. Kozsó Szenszei nagyon jó ember, vannak igazi szamuráj tincse, igaz nem ott, ahol kell, és még van neki igazi szamuráj lánca, igaz nem olyan, amilyen kell, és még neki van igazi szamuráj hangja, igaz nem akkora, mint nekünk, igazi szamurájoknak, mert ő szomorú, de közben állandóan jól cselekszik, mint egy igazi szamuráj. Meséltem már, amikor egyszer meggyógyított egy törött szárnyú repülőgép modell. Kérem szépen, Bagiván eltűnt, de van új játszótársam, aki ki is lehetne más ezek után, ma esti sztár vendégünk, Kozsó. Na kérem szépen, tegeződjünk vagy magázódjunk. Ez is az is. Köszönöm szépen. Indítsunk a magázódással. Mindig ilyen jóságos volt? Köszi kérdésed, egészen jól érzem magam ebben a jóságos szerepkörben, hiszen ez a lelkemből jön. Egészen mérő, hiszen annak idején gyermekkoromban, amikor meggyógyítottam egy törött gerincű földi gilisztát, akkor úgy éreztem, hogy a testemben végigáradó szeretet meghatározza majd életem minden egyes napját. Ezt remélem ti is érzitek azért. Most kérem szépen, hát azért ezt talán kevesebben tudják, egri vagy, jól tudom? Jól. Jól tudom, kérlek szépen, hát mindenki Dobó István akar lenni. Hát hogy akartál te popzenész lenni, ne haragudj. Szóval most érted, hát egyértelmű. Ez egy nagyon raffinált kis kérdés volt. Szerettem egrinek lenni, de szeretek most már itt lakni Pest mellett is, ugyanis nem bent a fővárosban lakom, hanem Pest mellett egy nagyon kellemes, csendes kis helyen. Én úgy érzem, hogy én annak születtem, hogy zenéjek, hogy írjak olyan dalokat, amivel embereket el tudok gondolkodtatni, amivel rá tudom vezetni őket egy útra, amit aztán megtalálnak, ez a szerelem, a szeretet útja, és én szívesen bevállalom. Még annak ellenére is, amikor sokan támadnak egy ilyen dologért, én büszke vagyok arra, hogy egyre többen szeretik a zenémet, és egyre többen énekelnek ilyen szép dalokat, olyanokat is többek között természetesen, amiket én írok. Szóval azt mondd meg nekem, édesapa, hogy azért ez nem is valahol erről szól, szóval mindenki vezet már műsor, szóval boxoló, transzvestita, szakács, nem tudom én. Szóval miért nem kaptál még egy műsort, egy zenei műsort tegyük fel, mint ahol te, mint műsorvezető jelensz meg, hiszen hát azért a zenei pályád az igencsak siker. El tudsz képzelni annyi embert a közönségbe, és annyi tincset, amit össze kéne gyűjteni ahhoz, hogy a közönség négyes tagja átérezze ezt a szellemiséget, ami egy Kozsó műsorban lenne, és mindenki itt ülne 4000 darab tincsel. El tudod képzelni, hogy utána a tévéképernyők előtt úgy ülnek az emberek, hogy még a tévéképernyőn nincs lóg egy tincs. Csak azért, hogy érezzük a hangulatát, milyen egy ilyen műsor. Kérem, én itt elvesztettem a fonalat, ne haragudjanak. Na most Kozsó, ide figyelj, hát most álmokfutó vagy előtte alvajáró voltál, szóval hogy volt ez az átmenet, meg hát egyáltalán? Úgy éreztem, hogy amikor elkezdtük ezt az egész őletet még a 90-es évek legelején, hiszen most már több mint 10 éve bolondítom Magyarországot különböző zenékkel és különböző őrületeimmel, ilyen többek között ez a tincs is. Sokkal jobban tükrözte az egész egyéniségünket, és ezt az egész vágtát, ezt az egész topzódást az álmokfutók szó, hiszen az mi hozzáteszem békés, barátságos, szeretetre méltó és nagyon jóképű álmokfutók vagyunk így az álmokfutókban. Szóval ez azért volt fontos, hogy egy kicsikét az egyéniségünkből többet tudjunk adni. Na most nem fogod elhinni, annyira síró-görcsöm van, szóval annyira szép és meghat ez az egész, hogy haza még biztos, hogy mesélek Danikámnak erről, az egészről. Na most azt mondd meg nekem, hogyha Anetkával együtt kilőnének az űrben, elmennél-e? Úgy érted, hogy 2 külön rakétával, vagy egy azonos rakétában belül, egy kabinban belül? Hát természetesen együtt, hát hogy mertem volna arra gondolni, hogy külön-külön? Hát
Nem tudom, hogyha valami nemes cél érdekében történne, akkor biztos rá tudnám szánni magam ilyenekre. Egyébként nem biztos, hogy én vállalnám, hogy most elmegyek a világűrbe. Nagyon sok dolgom van még itt a Földön. Meghagyom Anetkát a világűrnek, meg a felfedezéseknek. Hát mi se bánnánk annyira, szóval azért én tudom, hogy jóba vagyok vele, nem érdekes, hát jó, rendben van. Én inkább itt maradok azért, és megpróbálom itt megteremteni azt az igazi mindenséget, ami magába foglalja, főleg a szeretetet természetesen. És akkor most átsétálunk egy székbe, hiszen van egy állandó rovatunk, gyere parancsolj! Kérlek, hogy abba a székbe foglaljál helyet. Szóval kérem szépen, bizonyára látták, ha nem, akkor most lehull a leppel, lesz állandó rovat, méghozzá sztár szembesítés, fogadják szeretettel Kozsót! Esküszöm, hogy nagyon nagy öröm nekem, hogy eljöttem hozzád, hiszen úgy csillogsz, úgy ragyogsz, ahogy egy gyönyörű csillag az égen tündök, és lelkem égköveit elhozhattam neked, és szeretlek téged, hiszen nagyon szeretetre méltó vagy. És ti is azok vagytok, kérnék egy nagyon nagy tapsot Kozsó bácsinak. Egy pillanat, szeretnék tőled megtudni valamit, hogy hogyan indult ez az egész. Tehát azt szeretném megtudni, hogy honnan választottad ezeket a ruhákat, és hogyan fejlesztetted magad, ahogy a tengerkék öletbe belebukik a gyönyörű napsugár, és képzeld, tudod, mit ittam ma? Forrásvizet és rózsaszínot ettem hozzá. Te mit ittál? Esküszöm, nagyon szeretlek téged, és titeket is nagyon szeretlek. Beszéljük meg akkor ezt a témát, de először valahol szeretnék. Én csengő bongó patakok sóhaját ittam meg. És emlékszem, hogy verseket is írtál, és szeretnék én is mondani neked egy gyönyörű verset. Kék patakkal álmodom, napsugár jön felém, gyémánt lemezbe születek újjá, és te szeretsz engem. Adhatok egy kis energiát? Köszönjük szépen! Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, barátaim! Nagyon kedvesek voltatok! Köszönjük szépen, te! Kérem szépen, ez volt már a Banángé, avagy túlélni Bagi napját. Köszönjük szépen vendégünknek, Kozsónak! Másik Kozsónak! Köszönjük szépen! Marók Bittinek és a Novai Kultúrzenekarnak! Gyönyörű csillagok vagytok! És természetesen önöknek, hogy ma este is velünk voltak. Köszönjük szépen!